Goosebumps! A kalocsai Baranyai Balázs gyermekkora óta rajong a természetért, és már fiatalon szívesebben töltötte mindennapjai Dunapatajon és Felsőereken a növényvilág csodáiban gyönyörködve, mint az utcán lézengve. Arról viszont, hogy hogyan került közelebbi kapcsolatba egy különleges rovarevő növényel, és ezért miért utazott Németországba, arról meséljen ő maga. Baranyai Balázst Skype-on sikerült utolérnie Vörös István főszerkesztőnknek. Németországban sikerült utolérnünk, és perceken belül kiderül, hogy mivel is foglalkozik. Szia! Szia! Különleges területen kutatsz, illetve munkálkodsz. Egyelőre ne áruljuk el, hogy mi az, hanem beszélgessünk arról, hogy honnan a természet iránti rajongás, illetve szeretet, ami erre a pályára vitt téged. A természet iránti rajongásom részben genetikai eredetű, hiszen családom is, apai, nagyszüleim is méhészek voltak. Gyermekkoromban mindig kint voltunk az erdőben, vagy épp a természetet jártuk, mérleg elő után kutatva. Én Kalocsán születtem, de mindig sok időt töltöttem nagyszüleimnél Felsőereken és Dunapatajon. Felsőerek az apai nagyszüleim faluja, amely egy gyönyörű és hangulatos falu a Szeledi-tó szomszédságában. Mindig a természetet jártam, a növényeket és a madarakat figyeltem. Volt úgy, hogy több órát feküdtem egy növény mellett a fűben, és azt néztem, ahogy a rovarok miként porozzák meg a virágját. Természetesen nagyszüleim örömére, akik mindig aggódtak, hogy már megint hol maradok el oly soká. Tehát amikor tehettem, jártam a természetet. Iskolás koromban ugyanúgy tanultam zenét, sportoltam, mint más gyerekek, de igazából a természet érdekelt a legjobban. Középiskolai tanulmányaimat ez irányba folytattam, amelyet erdész technikusi bizonyítvánnyal végeztem el. Majd 5 évre rá, mint természetvédelmi mérnök diplomáztam a Soproni Nyugat-Magyarországi Egyetem erdőmérnöki karán. Mint okleveles természetvédelmi mérnök és erdésztechnikus, egy olyasfajta komplex látásmódot kaptam, amely magába foglalja a természet védelmét és a természettel az erdővel való gazdálkodást. Ezen belül hogyan ismerkedtél meg a lápi növényekkel? A lápi növények először gyermekkoromban Felsőereken ismerkedtem meg. Igaz, akkor még nem igazán tudtam, milyen növények is azok. De valahogy mások voltak, mint a pusztában élő társai. Ahol éltek, ott a talaj mindig nedves, és a növények valahogy zöldebbek, színesebbek voltak. Évekkel később az első szakdolgozatomat gyermekkoromban oly sokszor felkeresett lápról és az öt körül ölelő szikes legelőről írtam. Szóba került Felsőerek, egy filmet is készítettél Felsőerekről. Igen, a szakdolgozatom írása közben kerültem közeli kapcsolatba a Felsőereken érő kedves emberekkel, akiktől nagyon sok kedvességet és segítséget kaptam. Egy-egy fárasztó nap után, amelyet a növények vizsgálatával töltöttem, hazafelé menet mindig meginvitáltak a faluban egy kávéra, vagy épp egy szelet házilag készített süteményre. Ezen kedves emberek sokszor meséltek történeteket Felsőerekről, és azokról az időkről, amikor még a faluban több százan laktak. A színjátszókörről, az iskoláról, vagy épp az önkéntes tűzoltó egyletről. És mindezt foglaltad filmbe? Így van, így van. A történetek, amelyeket ott hallottam, és a sok kedvesség, amelyeket ott kaptam, arra késztetett, hogy forgassak egy dokumentumfilmet. 2009-ben készültem el vele, igaz, csak pár perces, de így is a mondani valója az interneten keresztül sok emberhez eljutott. Úgy tartom, hogy sosem szabad elfeledni, kik vagyunk, és hogy honnan jöttünk. A múltunk megismerésével ismerhetjük meg önmagunkat leginkább. Esetleg valahol megnézhető ez a dokumentumfilm, valamilyen videó megosztó portálon, közösségi oldalon? Igen, több az interneten elérhető nemzetközi videó megosztó portálon. Mondjuk ki nyugodtan. Tehát a YouTube-on bárki elérheti, beírja a keresőbe, hogy Felsőerek, és ez lesz az első, amit kidob a kereső. És akkor most ugrunk egyet Felsőerekről egyenesen Németországba. Hogyan vezetett ide az út? 2011-ben lehetőségem nyílt egy nemzetközi ösztöndíj keretén belül Németországba a Fekete Erdő szívében elterülő Freiburg híres egyetemén egy éven keresztül, mint erdőmérnök tanuljak. Az ösztöndíj leteltével Németországban maradtam. 2012-ben megnyertem egy német környezet és természetvédelmi alapítvány népszerű
szerint DBU, vagyis Deutsche Bundesstiftung Umwelt kutatói ösztöndíját, a Greifswaldi Ernst Moritz Arndt Egyetem lábfokat kutató intézetébe. Greifswald, amely akkora, mint volt egyetemi városom Sopron, két dologról híres. Egyik az 1456-ban alapított egyeteme, valamint itt élt és alkotott az 1800-as évek elején Caspar David Friedrich, aki a német korai romantika egyik alapítója és legjelentősebb festője. Miben segítette a munkádat ez a környezet, illetőleg volt-e olyan szerv, amely segítette a munkádat alapítvány esetleg? Ez az alapítvány, a DBU nagyon sokban segítette a munkámat. Segített, hogy folytatni tudjam a diploma dolgozatom témáját, a védett növényfajok szaporításának kutatását. Az általam korábban tanulmányozott védett fajok közül kiválasztottam az Európa szerte védett és veszélyeztetett harmadfű fajokat. Így alakult ki a jelenlegi kutatási témám, a védett harmadfű fajok rehabilitált, tehát helyreállított lápokban való szaporítása gyógyszerészeti célokra. Hoppá, és miként kerültél közeli kapcsolatba ezekkel a harmadfüvekkel? A húszevő növényekkel és a harmadfüvekkel az egyetemi tanulmányaimmal alatt kerültem közeli kapcsolatba, lehet így mondani, a telepi gyakorlatokon. Többször ellátogattunk az őrségbe és a Vendvidékre. Tanáraim, Barta Dénes professzor úr és Markovics Tibor, jelenlegi őrségi nemzeti park igazgató, sokat meséltek a tápanyagban szegény lápokról és a bennük élő fajokról, így a védett kerekleverű harmadfűről is. Pontosan mik ezek a húsevő növények, illetőleg a nevük honnan származik? A szaknyelven két fogalom használatos. Az egyik az insektivore, vagyis rovaremésztő növény, amely a növények rovarokat rabul ejtő műholtjára utal. A másik a carnivore, vagyis húsevő növény. Ezen elnevezés a trópusokon élő fajok táplálkozási szokásaiból ered, amelyek kisebb békákat és rágcsálókat is rabul tudnak ejteni. A köznyelvben a második elnevezés, tehát a húsevő növény kifejezés inkább az elterjedtebb. Említetted a trópusokat, de hol találkozhatunk még húsevő növényekkel? Húsevő növényekkel az egész világon találkozhatunk. Némelyekkel vízfolyásos, sziklás területeken, másokkal a lápokban, vagy a fákon, ismét némelyekkel pedig a víz alatt. Azonban mindegyik élőhely közös tulajdonsága, hogy a tápanyagban szegények, de napfényben és vízben gazdagok. Így a trópusi esőerdők, a szavannák, vagy épp az európai fajok esetében a lápok. És ilyen növény a harmadfű is. Így van, így van. Mely húsevő növény közismert még? Sokak által ismert húsevő növény, vagy például a nagyobb kertészetekben kapható Vénusz légycsapója, amely elképesztő gyorsasággal képes rabul ejteni áldozatát. Ahogy a rovar a levél lemezeken elhelyezkedő érzékelők valamelyikét megérinti, feleszmélni sincs ideje, már is a levél két fele összecsukódik. A levél peremén sorakozó tüskék, akár a csapóvas fogai egymásba kapaszkodnak. Az áldozat vergődik még egy ideig, igyekszik szabadulni, de végérvényesen kelepcébe szorult. Ez esetben is, mint a harmadfüveknél, egy speciális emésztő enzim segítségével a növény megemészti áldozatát. Laikus gondolat, ám mindig felmerül bennem a kérdés, micsoda megaláztatás lehet egy állatnak, vagy egy növény végez vele. Én is épp ezen gondolkodtam, hogy azért ez ilyen fura dolog, hogy van egy növény, ami egy statikus dolog, és egy állatot egy növény elkap. Hasonló egy húsevő növényfaj a kancsócska, ami egy kancsó formájú növény, tehát ilyen a levele, ebben pedig emésztő enzim. Ahogy az állat inni szeretne ebből, belepottya mondjuk egy egér, és nem tud kimászni, és az emésztő enzimek akcióba lépnek. Hogyan működik ez a folyamat a harmadfüveknél? Milyen növény ez a harmadfű, és miről kapta a nevét? A harmadfű félék családjának egyetlen hazai képviselője a kereklevelű harmadfű, amely természetes élőhelyén 5 és 15 cm nagyságot elérő, egyesével növő, tőlevél rózsát képező kicsi növény.
jellegzetessége, hogy levelei kerekdedek és vöröslő miricőrökkel borította, amelyek a rovarok megfogására és megemésztésére szolgálnak. Egy növény súlya ritkán haladja meg az egy grammot. Elnevezése, mint a harmadfű, szerintem rendkívül találó. A kicsi növény minden levelét, hogy említettem, szőrszerű szálak borítják, amelyeknek a végén egy apró, skarlátvörös, csillogó ned képződik. Ezen ned meleg nyári napon üdítő forrásként hat a rovarok számára. Alig akad rovar, amely ellen tudna állni egy megcsillanó harmadcseppnek. Azonban azon rovar, amely ezen harmadcsebbe belekóstol, az életével játszik. Ahogy a rovar hozzáér a nedhez, beleragad. Az rabul ejtett áldozatot hirtelen mindenfelől ragadós nedv veszi körül. Minél inkább küzd ellene, annál inkább beleragad, annál inkább csökken az esélye a szabadulásra. A nedv, mint futó homok, öleli körbe, s rövid, hiába való küzdelem után először a szőrök, majd végül a növény az egész levéllemezzel átöleli az áldozatot. Egy speciális emésztő enzim mirigy szőrökből való kiválasztásával megindul a lebontási folyamat. Ezen képződő nedvek a feloldott test tápanyagaival végül felszívódnak és beépülnek a növény sejtjeibe. Pár nap nem marad más vissza a rovarból, csak a kitinpáncél. És ezzel a kis rosszasággal Európában és Magyarországon hol találkozhatunk, hol fordulnak elő még harmadfüvek? Az Európában honos harmadfűfajok kifejezetten nedvességkedvelők és a lápokat favorizálják. Tehát a tavak parti sávjában nedves mészmentes homokon vagy nedves, vizes, sziklás helyeken is elvétve találkozhatunk velük. A hazai képviselőinek élőhelye a tápanyag szegény és vízben gazdag dagadó lápok és tőzeg mohás lápok. Sajnos ezen speciális és ritka lápok nagy része a szocializmus idején áldozatul estek a lecsapolási eljárásoknak és a kemikáliák mértéktelen használatának. A két korábban hazánkban előforduló harmadfű fajok közül az angol harmadfű az 1950-es évekre véglegesen eltűnt hazai lápokból. A másik, még országszerte 6 helyen előforduló kereklevelű harmadfű élőhelyei és így populációi folyamatosan csökkennek. Például az őrségi lelőhelyének száma felére csökkent az elmúlt negyed évszázadban. Jelenleg egyébként mivel foglalkozol és miért olyan fontos ez a nemzedékek számára? Röviden erre a kérdés azt tudnám válaszolni, hogy meg szeretném menteni a kereklevelű harmadfűvet a kihalástól. Igaz, sokak számára a harmadfű csak egy lápokban élő kicsi növényfaj, amelyet pár a lábba merészkedő, lábvidékre merészkedő fanatikus botanikuson kívül senki sem lát, de még most van arra lehetőség, amíg nem túl késő, hogy a faj tömeges szaporításával a természetben élő populációit megmentsük. Ha sikerülne a harmadfű kiszállított lápokban való nagy mennyiségű szaporítása, akkor csökkenne a még természetes élőhelyükön előforduló populációinak a kirablása, és ez által a faj rövid időn belüli kihalásának a lehetősége. Hát köszönöm szépen, hogy mindezt elmondtad nekünk. Mikor jössz haza egyébként legközelebb? Milyen gyakran találkozol az itteniekkel? Sajnos a jelenlegi munkám, üvegházi kísérleteim nem teszik lehetővé, hogy a közeljövőben hazalátogassak. Szerintem legközelebb július végén, augusztus elején tudok hazalátogatni, remélhetőleg hosszabb időre. Gondolom akkor a szüleidhez jössz, ugye? Szüleid, barátok? Így van, illetve Sopronba szeretnék még ellátogatni. Volt egyetemi csoportársaimmal szeretnék találkozni. Mindig tartom velük a kapcsolatot, illetve, ami nagyon fontos, Kalocsán kívül még Felsőrekre is szeretnék ellátogatni. Addig is jó munkát kívánok, és nagyon szépen köszönöm, hogy mindezt elmesélted nekünk. Nagyon szívesen, és örültem, hogy a rádió hallgatóival megoszthatom kutatásaimat, illetve, hogy jelenleg mivel foglalkozom. Gratulálunk hozzá, és további hasonlókat kívánunk. Szia-szia! Köszönöm szépen, szia! Mennyire szimpatikus a fiatalember. Hát köszönjük szépen Baranyai Balázsnak, hogy időt szakított arra, hogy mindezt elmesélje nekünk. Kutatásai az persze, további jó munkát kívánunk.